Kosztolányi Dezső. A szegény kisgyermek panaszaiból. Szegény anyám csak egy dalt zongorázik. Egy árva dalt. Azt veregeti folyton. És megbicsaklik elefánt csont ujja a fekete-fehér elefánt csonton. És elfelejti, próbálgatja egyre, és szállni vágy, mint vérző sasa hegyre, mert szállni tudna, szállni és röpülni. De visszahúzza újra ezer emlék. Ez zongorázta kisleány korában, s mikor apuskával egymást szerették, ezt próbálgatta, amikor születtem, és megtanulta, elfeledte csendben. Jaj, mennyi vágy van benne, hosszú évek. Egy szürke dalban, egy szent szürke élet. Hogy össze nem rogy a szobánk alatta, hogy össze nem rogy menten, aki hallja. E dalban az ő ifjúsága halt el, s a semmiségbe hervadt vissza, mint ő. Kopog-kopog a rossz vidéki valcer, és fáj és mély, mint egy Chopin keringő. Másként halálos csend és néma untság, poros akát sor, vakolatos utcák, petróleum lámpák és nyugalom, üveggolyók a kicsi udvaron, olykor a hárs alatt egy bús sarokba kalácsos, tejszínes, hosszú ozsonna. Vasárnap délután meg tétován, míg bánatommal egymagamba járok a lányok, a buta vidéki lányok magyar dalt nyúznak a kis zongorán. Aztán a tiszta kis szoba hátul borozgató barátok jönnek össze, és kártyajárjas nevetnek dörögve, s kiküldenek a füstös bús szobából. Elmúl egy hét, most a varrónő jön meg, s a nagyanyáim kötnek, egyre kötnek. Hogy vágyom minden el, el messzire, hol kanyarog a vonatok sine, s piros zöld lámpa lángol biztatón, oda a sin felé tárom karom, és nézem a mozdonyt, a póznadrótot, ott az öröm, ott a világ talán. De itt maradok. Stopogok, vívódok, mint a rabok a börtön udvarán. A játék, az különös, gömbölyű és gyönyörű, csodaszép és csodajó, nyitható és csukható, gomb és gömb és gyöngy, gyűrű, bűvös kulacs és gyertyalángja, színes árnyék, ördöglámpa. Játszom ennen életemmel, búvócskázom minden árnyal, a padlással, a szobákkal, a fénnyel, mely tavaszárnyal, a tükörrel fényt hajítok, a homoknak, a bokornak, s a nap. Óriás aranypénz, hirtelen ölembe roskad. Játszom két színes szememmel, a két kedves pici kézzel, játszom játszó önmagammal, a kisgyermek is játékszer. Játszom én, és táncolok, látszom én, mint sok dolog, látszom fénybe és tükörbe, játszom egyre körbe-körbe,
játszom én, és néha este fölkelek, és játszom, hogy akik alusznak, gyerekek. Az iskolában 60-an vagyunk, szilajlegénykék, picik és nagyok, s a 60 ember furcsa zavarában a sok között most én is egy vagyok. Ez más, mint otthon. Festékszak, padok, a fekete táblácska és a kréta, a szivacs hideg vizes illata, az udvaron a szilfa vén árnyékos a kapunál, az arcom nézi tán, egy idegen is merev tulipán. Ez más, mint otthon. Bús komédia. Lélegzett visszafolytva félve nézem. 60 picike fej egyszerre int, s egyszerre pislant 120 kis verépszem. 60 picike fürge szív dobog. 60 kis ember. Mennyi sok gyerek, amerre nézek, mint egy rengeteg. Kezek, kezek, és újra csak kezek, mint kócbabácskák a török bazárba, egy hűs terembe csöndesen bezárva, az orruk, a fülük, mint az enyém, s a feje is olyan mindenkinek. Mi végre ez a sok fej, kéz, fül, orr? Sokszor csodálva kérdezem, minek?